Sziasztok! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit a Blogben júniusi premierjében. Én Bács Anna Mária vagyok, a Blogben marketing menedzsere, és itt van velem a mai beszélgetéshez Szabolcsi András, a Blogben informatikai igazgatója, Bodnár Viktor, a Blogben igazgató tanácsának az elnöke, és Krocsek Attila, a Blogben vezérigazgatója. Arra gondoltunk, hogy havonta jelentkezni fogunk nektek ilyen felvételekkel, és most ez éppen a júniusi adásunk. Hogy érzitek magatokat, miről szeretnétek beszélni, miért jöttetek ma el, mivel telt az elmúlt fél év, merre tart a Blogben? Meséljetek egy kicsit. Ki kezdje? Kezdjette. Kezdjem? Szerintem kezdjük a piaccal, jó? Szerintem nagyon sok téma van, amit tudunk ma érinteni. Kezdjük egy kicsit így szerintem felülnézetből. Nagy átalakuláson ment keresztül a kriptopiac az elmúlt fél évben. Ennek számos részét látjuk magunkon, mint Blogbenen keresztül is. Első és talán legfontosabb, mint amit mindenki lát már, a MiCA engedélyezésnek és a MiCA szabályozásnak a kifutása a piacon. Drasztikus csökkenést vettünk észre a szereplőknek a darabszámán. Ugye több mint 3000 cég volt a 2025. január elején. Ebből most, ahogy beszélünk, körülbelül 200 cég van, aki MiCA engedéllyel rendelkezik. Azt látjuk, hogy az engedélyeknek a kiadása, ez így gyakorlatilag nem mondanám, hogy meglassul, de nincsen az a nagyon nagy nyomás a felügyeleteken, amennyiben volt ilyen típusú nyomás, hogy engedélyeket adjanak ki. Így is van számos ország, ahol nem jöttek még ki MiCA engedélyek. Ez talán egy nagy változás. Látható szerintem még az is, hogy azok, akik engedélyt szereztek, azok a cégek, azoknak nagyon nagy része az Európai Unióban tevékenykedett már korábban, tehát EU-ból kívülről érkező cégeknek a darabszáma az nagyon alacsony még ebben az engedélyezett MiCA cégek között. Igen, és ami szintén egy érdekes és fontos dolog, az az, hogy Lengyelország volt, talán múlt évben lehet erről beszélni, mert június végén jár le az átmeneti időszak, amíg ez még technikailag üzemel. Lengyelország volt az a hely, ahol rengeteg kriptos cég szerepelt, és rengeteg kriptos cég működött valamennyire az EU-ban. Az elmúlt időszakban nagyon-nagyon korlátozott területi lefedettséggel, és 1000 környéki cégről beszélünk, és az ő életük most megváltozik június 30-al, tehát nem fognak tudni még abban az árkörben sem üzemelni. És ez önmagában ad egy olyan vákumot a piacon, ami az EU-s kriptopiacnak a felügyelt szereplőknek egy plusz hozzáadott értéket ad, a felügyelt szereplőknek egy nagyobb piaci lehetőséget ad. Mind a mellett, hogy ha mondjuk megnézzük a bitcoin árát, tehát a világpiacot nézzük kriptó tekintetben, akkor ott pedig egyébként van egy negatív trend. Tehát megint egy olyan időszakban van a kriptó, amikor gyengébb, amikor inkább érdemes vásárolni. Ilyenből már volt egy pár, aztán mindig újabb csúcsok következtek. Tehát, hogy ez mindig egy olyan fluktuáció, ami amúgy a piacok sajátja, a kriptopiacnak is a sajátja. Egyébként, amikor készültem a beszélgetésre, olvastam, hogy egyébként nem csak Lengyelországban történt ez, hanem még összesen 10 ország van, akik egyáltalán nem adtak ki MiCA engedélyt, és körülbelül a kriptós cégek 75%-a, aki eddig létezett, nem szerzett, vagy nem tudott, vagy nem akart engedélyt szerezni. Ha teljes számot nézzük, akkor 90 nem felül van ez a szám százalékban. 95, igen. 90-95 még, aki nem kapott, ha a számosságot nézzük a 3000-ből, mondjuk a 150-200 cég, aki... Igen, annyit még, hogy mi történt a piacon, azt látjuk Blogbenként, hogy nagyon sok olyan szereplő, aki az Európai Unión kívül helyezkedik el, és kriptózott már, vagy valamilyen olyan funkcióval foglalkozik, ami nem biztos, hogy kriptózás, de akár kártyakibocsátás szeretné olyan kriptóhoz kapcsolódó tevékenységgel összekötni a működését, ezek között nagyon erőteljesen felértékelődött az európai piac. Tehát sok megkeresést kapunk mi is, és az a piacon is látható egyéb szereplőkkel, akikkel beszélünk az, hogy olyan nem EU-ban szereplő kriptócégek, akik nem tudnak, vagy nem akarnak, vagy nem jutottak még odáig, hogy saját MiCA engedélyt szerezzenek, ezáltal jogszerűen tudjanak tevékenykedni az Európai Unió területén.
ők keresik azokat a kollaborációkat és lehetőségeket, hogy itt milyen EU-s mikroengedéllyel rendelkező partnerre tudják ezt ellátni. Ez egy nagyon, nagyon nagy változás. Engem ez meglepett, hogy ilyen mértékű. Igen, ez a következő topik. Igen, ezt meg akartam köszönni, hogy behoztad, mert nagyon sokak fejében az van, hogy van egy Mika engedély, van az Unió, és akkor itt gyakorlatilag lezárnak a határok, és hogy akkor unión belül kereskedtetek, unión belül vásárolhatok. Tehát gyakorlatilag olyan, mint hogyha megszűnt volna az unión kívüli világ, pedig hogy ez nem így van. Tehát dolgozhatunk együtt unión kívüli cégekkel, kötöttünk partnershipeket, hogyha esetleg erről tudnál bővebben beszélni. Igen, az unión kívüli cégeknek az európai piac az elérése az korlátozódott benne nagyon. Tehát itt ezt úgy kell elképzelni, hogyha mondjuk az Európai Unió egy sziget, akkor az Európai Unió eldönti, hogy ez a sziget, hogy melyek azok a cégek, akik a sziget lakosságához beszélhetnek, terjeszthetnek bizonyos pénzügyi szolgáltatásokat a számukra. Onboardolhatják ezeket az ügyfeleket abban a minőségben, ahogy ez meg van követelve, reklámozhatnak, tehát azt a piaci tevékenységet végezhetik, amire egyébként szükség van egy pénzügyi szolgáltatásnak a terjesztéséhez. És erre a szigetre, hogyha valaki kívülről be akar nyúlkálni, akkor egyébként lehet ilyet csinálni, csak egy helyi engedélyezett céggel kell tudnia ezt csinálni. És ez amúgy a világban számos helyen felfedezhető így ez a logika. Ezért is mondta azt a Viktor, hogy nagyon sok kollaborációs megkeresésünk van, akik EU-n kívüli szereplők és szeretnék valamilyen módon az EU-s piacot elérni. Azoknak mi egy jó partner lehetőség vagyunk. Hála jó Istennek nagyon sok ilyen tárgyalásunk van. Vannak jó megkeresések, látszik, hogy ez egy nagyon élő dolog. A piacon mások is elkezdtek nyitni ebbe az irányba, más minkárcégek is elkezdtek nyitni ebbe az irányba. Úgyhogy ez egy szépen terjeszkedő iparági szegmens, ha lehet ezt így mondani, hogy lehet az EU-n kívüli szolgáltatások, ugye EU-n kívüli szolgáltatások az erős túlzás, de EU-n kívüli szereplőkkel egyébként kollaborációkat véghez vinni az EU-s piacon. Igen, szerintem annyi még, hogy a blogban életére ugye az volt itt talán a kérdés, hogy a blogban milyen hatása van ezeknek a változásoknak. Én nem biztos, hogy kiemelném, nem biztos, hogy csak így szeparálnám őket, hogy Európai Unióban lévő szereplő, meg EU-n kívüli szereplők, hanem az, hogy valami, inkább az a valódi kérdés, hogy mi annak a alapvető motivációja, hogy kollaborálni akar egy mikroengedéllyel rendelkező szolgáltatóval. És ugye ez az, hogy EU-n kívül rendelkezik, vagy akár az EU-n belül, beszéltünk, hogy az előbb a lengyelekről például, hogy van olyan üzleti folyamata, vagy egy olyan üzleti megoldás, amivel már tevékenykedett EU-n kívül, EU-n belül, viszont szeretné ezt folytatni, vagy elkezdeni és belépni az EU-ba, ehhez van szüksége egy partnerre. Ez nekem meglepetés volt amúgy ennek a mértéke. Gondoltam, hogy ez érkezni fog, és lesznek ilyen megkeresések, viszont látván a blogban ennek a fő funkcióján ugye a cégek részére történő kibocsátás és piacra vitel, ahhoz mérten ez mekkora méreteket, vagy mekkora energiát hoz, ez sokkal nagyobb, mint gondoltam. Igen, és azért az elmúlt fél évről, ha még beszélünk, és a blogban életére való hatásról, akkor azért azt úgy nehéz kikerülni, hogy azért itt minden szereplő tanulja még ezt az új rezsimet. Tehát tisztán látszik, hogy a legnagyobb tisztasággal és tisztelettel egyébként a felügyeleti részektől a végrehajtó részekig a mi oldalunkon is tanulunk olyanokat, és jönnek elő hétről hétre olyan részletek, amikkel teendőnk van, és az látszik az egész piacnak a dinamikája. Ez most kezd beállni még ez az egész történet. Igazából az egész szabályozási transition időszak, hogy mondjuk ezt nagyon szépen egy ilyen átállási időszak, az valójában most zárul le június 30-án, és nagyon, nagyon sok minden van a motorháztető alatt, ami egyébként hétről hétre alakul ezen az európai piacon. És azok a szereplők, az a 2800 szereplő mondjuk, akik eddig Európában tevékenykedtek, és nem tudnak Európában tevékenykedni, ők is ennek a poolnak a részei, akik szeretnék tovább élni az életüket, és adott esetben keresik velünk is a kollaborációt.
Még egy gondolat, hogy a platformügyfelek kapcsán is szerintem látható az, hogy egyre nagyobb, főleg az új MiCA szabályozás szerint is, meg az üzleti elvárások szerint látjuk az ügyfeleink oldaláról is, hogy az a folyamat, hogy egy platformügyfél sikeresen tudjon rajtunk keresztül kibocsájtani egy tokent, ez is az elmúlt fél évnek szerintem egy nagyon jól látható tapasztalata, erőteljesen kell tudnia részt venni, nem csak a Launchpad munkában, olyan tevőleges minőségben, hogy van egy jó projektje, feljön a mi platformunkra, kibocsátjuk a tokent, hanem tudnia kell azt a projektet úgy menedzselnie rajta, kommunikációs szinten, energia szinten demonstrálni azt, hogy hogyan haladnak a projekttel, aminek egyértelműen hatása van nekünk a közösségünkre, és meg az ő általuk elért új ügyfelekre. Tehát ez például az, hogy egy launchpadként üzemelünk, természetesen ez az zászlós hajunk, viszont ezek mellett azt látjuk, hogy az az ökoszisztéma, amit ki kell alakítani egy platform ügyféllel, és az ő szerepe, ez sok mindenben szerintem hatással van a jövőre. Igen. Itt a platform ügyfeleknél az nagyon eszenciális dolog, hogy látnia és legalább annyira akarnia kell azt a projektet, mint amit mi látunk, és mi akarjuk, hogy létrejön egy új token ezen a platformon. Mert amikor a platform ügyfél meglátja azt, hogy új bevételi lehetősége tud keletkezni egy token kibocsátásból, hogy a cash flow-ját előre tudja hozni adott esetben egy szolgáltatás termékértékesítésnél tokenizáláson keresztül, vagy a lojalitását tudja növelni, erősíteni a vásárlói lojalitását az ő vállalkozás a cége irányába, akkor látja azt, hogy ez azon túl, hogy egy fantasztikus marketingeszköz, ez egy eszenciális, alapvető eleme tud lenni a vállalkozáson működésének. Tehát amikor ezt felméri, amikor ez átmegy azon a cégen, vállalkozáson, aki tokenizálni szeretne, akkor egy olyan programot, projektet tud ráépíteni, amivel egy újabb szintre tudja emelni a vállalkozásának a működését. És informatikailag mennyire nehéz ennyire szerteágazó igényeket kiszolgálni? Ezt most nagyon jól megkérdezted, köszönöm. Nem. Készültem. Rettentő nehéz egyébként, mert nagyon sok párhuzamos feladat van. Tehát kezdve egyébként onnan, hogy a MiCA kapcsán rengeteg feladatunk van, amit egyébként állandóan, folyamatosan el kell végezzünk informatikai oldalról, és itt nem csak fejlesztésekről beszélek, hanem üzemeltetési feladat, biztonsági auditok, és így tovább. És mind a mellett rengeteg ugye új fejleszteni való, mert azért ne felejtsük el, hogy platform tokenek, vagy a platformra hozunk be tokeneket, meg új ügyfeleket, de azért mindegyik egy picit egyedi, egy picit van valamilyen sajátossága, aminek meg kellene felelni, és azért, hogy maximálisan ki tudjuk szolgálni egyébként ezeket az igényeket, ahhoz sok fejleszteni való van mindig. Igen. Nem beszélve arról még, ugye, hogy a változások kapcsán, vagy tapasztalások kapcsán az elmúlt fél évben, hogy a klasszikus kriptós világot, tehát a nem engedélyezett kriptós világot és a felügyelt kriptós világot azt gondoltuk, vagy én azt gondoltam volna egy éve, másfél évvel ezelőtt, hogy ez nagyon ketté szakítja, és kapott is ilyen kritikát, amik az elmúlt években, holott a valóság most az elmúlt fél évből, hogy iszonyatosan komolyan veszi mindenki a szabályozás szerencsére. Nem csak mi, mint felügyelt cégeknek az egyike, hanem a piacon lévő egyéb szereplők, legyenek ezek potenciális platformügyfelek, disztribúciós csatornák, engedélyen nem rendelkező blockchain projektek, és ezáltal az elmúlt fél évnek szerintem egy nagyon tanulságos hozadéka az, hogy nagyon közel kerül egymáshoz a korábban klasszikusabb kriptós világ és a felügyelt kriptós világ. Gondolom ennek azért fejlesztési oldalról vannak finomságai, mert nem, hogy elhajolni akarunk ezzel, hanem főleg inkább zászlós halunkra tűzzük, és pont az ilyen projektekkel is sokkal foglalkozunk. Igen, és akkor itt az Andis fele fordul a Web3. Web3-as kérdések igen felmerülnek. Ez egy... Ugye korábban a platformunkon ott volt, vagy van is egy Web3-as illesztőnk nekünk, de ugye most, hogy itt láttuk ezeket az igényeket és a piaci trendeket, itt messze menőkig úgy mondom, hogy nagyobbat álmodtunk, mert ha most megnézzük alapvetően a tokenizációs platformunknál, ez egy nagyon
nagy igény egyébként, hogy amiket létrehozunk tokeneket, azokat Web3-as világra ki lehessen vinni, azokat a tokeneket vissza is lehessen hozni, és így tovább. Ez azt jelenti, hogy magában a blockchain ökoszisztémában ugye a híd szerepünk is felvállalva ezt és továbbvíve azt kívánja meg, hogy sokkal jobban beintegráljuk mi is ezeket a Web3-as megoldásokat, viszont nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy mindezt biztonságosan tegyük meg, és ne annyira bonyolultan, mint mondjuk most egy Web3-as világban, ha elindítunk bármilyen walletet, akkor azért ott mindenkinek, aki nem annyira, informatikailag nincsen annyira ott azért nehézséget okoz. Tehát mind használat szempontból, mégis hogyan tudok én vigyázni a privát kulcsomra, mit jelent ez az egész, és itt sokkal jobb megoldásokban, sokkal egyszerűbb megoldásokban kell gondolkodni, amiket az ügyfeleknek tudunk adni. Gyakorlatban, ha megnézzük, akkor most a blockchainnél a világon egyébként kétfajta megoldás van a walletekre, és a blockchainnél ugye nálunk van egy harmadik, egy nagyon egyedi, ugye ez a saját fejlesztésünk, ahol az ügyfeleknek van saját privát kulcsa, illetve a rendszernek van privát kulcsa, és a két kulccsal együtt lehet a saját belső blockchain rendszerünkön tranzaktálni. Ugye ez azért jó, mert a két felhasználó nélkül, vagy a két privát kulcs nélkül ugye nem lehet hitelesen tranzakciót indítani. Ez egy nagyon unik, egyedülálló megoldásunk. Viszont ha a Web3-as világot nézzük, akkor van egy úgynevezett custodian wallet, amikor olyan Web3-as walleteket hozunk létre, amiken tulajdonképpen, ha most nézzük, akkor a blockchain-nél van a privát kulcs, és azokon tudja az ügyfél tárolni az eszközeit. Például ez egy klasszikus kriptotőzsdét, hogyha nézünk, akkor azok tipikusan így működnek, hogy az ügyfél be tudja oda utalni a saját kriptóit, és akkor az a kriptotőzsdén belül, tehát itt is a blockchain ökoszisztémán belül, akkor ott tudja majd kezelni ezeket a kriptókat. Ez a custodian jellegű wallet megoldások, vagy ügyfél szempontból. Érdemes lenne elmondanod, hogy ez hogyan ismerhető fel ez a wallet típus? Tehát az oké, hogy tőzsdén, de hogy például e-mail cím, jelszó, kétfaktoros azonosítás, vagy nálunk például így, hogy jelszó nélküli belépés, mert azért a Web3 világban már pont, hogy a 12 szavas... Igen, ugye ez onnan ismerhető fel, hogy tipikusan itt nem rendelkezünk ezzel a 12 szavas, vagy 13, 15, 18, 24 szó, attól függ, hogy melyik kriptovalletet indítjuk. Ezeket úgynevezett self-custodiannek hívjuk, erről mindjárt beszélek még egy picit, de hogy nem rendelkezünk. Tehát magához a wallethez az ügyfél nem rendelkezik hozzáférési kulccsal, de ez nem azt jelenti, hogy nem tud vele tranzaktálni, hanem azt jelenti, hogy egy központi rendszeren keresztül tud hozzáférni ezekhez, és úgy tud az Open Blockchain-en tranzakciót végrehajtani azon a központi szereplőn keresztül. Ez ad egy nagyfajta biztonságot az ügyfélnek, mert nem tudja elveszíteni a kriptóit. Jó? Tehát ez azért nagyon, nagyon jó. Másik oldalról ugye kriptós közösségben azért egy nagyon fontos dolog sérül, az, hogy az én privát kulcsom, akkor az én tokenem. Hogyha nem az én privát kulcsom, akkor igazániból nem én regnálok, vagy nem én állok fölötte. Így jön be egyébként a MiCA szabályzás, ez egy nagyon fontos dolog, mert innentől kezdve maguk a jogi garanciák egyébként már megvannak arra, ugyanakkor ugye itt ezeknél a custodian wallet megoldásoknál az ügyfél szempontjából ez egy non-custodian megoldás, hogy maga a cég csak egy jogi garanciát tud adni, de technológiai garanciát ugye nem tudnak adni ezek a kriptotőzsdék. Ugye ezért a blockchain wallet ökoszisztéma ezért egy nagyszerű dolog, és ezért egyedülálló. És akkor a harmadik, ugye ez a self-custodian walletek, ezek onnan ismerhetőek fel, hogy itt ténylegesen az ügyfélnél van ugyanúgy a privát kulcs, mint ahogy a blockchain walletnél, viszont onnan ismerhető fel, hogy máshol nincs más kulcstöredék, csak az ügyfélnél van, ha ezt elveszíti, akkor soha többé nem fér hozzá senki sem. Tehát még a blockchain se fér hozzá ilyen esetben. Képzeljük el azt az esetet, amikor mind a három, tegyük föl mondjuk egy blockchain ökoszisztémában meg tud jelenni, és innentől kezdve az ügyfeleinknek teljes körű szabadságot tudunk adni, és tényleg a teljes híd szerepet úgymond be tudjuk tölteni. Na hát erről szól ez a Web3-as láb, hogy egy biztonságos környezetet nyújtva, egyszerű ügyfélélmény, vagy
jó ügyfélélmény mellett egy egyszerű folyamatok mentén tudjuk biztosítani ezeket a folyamatokat. És most a platform tokenek, vagy a platform ügyfelek kapcsán ezek előjöttek, mint üzleti igények, hogy egyébként ezekre mind szükség lesz, és mi is azt látjuk, hogy a blogban amilyen szerepet betölt, és amilyen szerepben mi képzeljük magunkat, és ahogy mozgunk, hogy híd szerepet kívánunk betölteni a klasszikus pénzügyi világ és a kriptós világ közé. Ez egy nagyon fontos rész, hogy a Web3-as lábunkat azt sokkal jobban megerősítsük, mint ami eddig volt. Igen, ez ugye Web3-ra, hogyha csatlakozhatok még itt a saját platform tokenünk, a Blockstock esetében is, hogy eltelt jó néhány hónap, kaptunk erre kritikát, azt gondolom jogosan, hogy keveset kommunikáltunk, vagy nem kommunikáltunk róla, a kereskedését újraindítani tőzsdén. Ő is számos olyan új funkcióval, főleg a Web3-as világból való érdekességeket figyelembe véve bővülni fog, de ez talán az Attilának a projektje úgy házon belül, nem venném el a kenyerét, tehát látható úgy itt a klasszikus felügyeletvilágnak és a szabadabb világnak így a összetalálkozása. Igen, a Blockstock tekintetében egy sokkal-sokkal szélesebb funkcionalitást és értéket szeretnénk hozzárendelni. Ez volt a vágyunk az engedély megszerzése után már. Ezen dolgozunk jó ideje. Ez a folyamat lassabb, mint szeretnénk, de azt látni kell, hogy ennek a folyamatnak az eredménye az, hogy van egy új elfogadott white paper, amit az Európai Token Regiszterben regisztráltat felügyeletnek jóvá kell hagynia, és az összes olyan jogi részen végig kell tudnunk menni, aminek az eredményeképpen egy teljesen biztos jogi alapokon álló, és egy nagyon-nagyon mély és jó sok pozitív funkcionalitással rendelkező token lesz a Blockstockból. Ez a célunk, a lehető legattraktívabb legyen, a lehető legértékesebb legyen, amit csak lehet, és amit csak elbír a rendszerünk technikailag, üzletileg és jogilag. A lehető legteljesebb token legyen belőle. Én azt gondolom, ennek az útnak egyébként körülbelül a célegyenesében vagyunk, inkább így fogalmazom, meg ezt a mostani státuszt hamarosan az én várakozásaim szerint heteken belül egyébként lesz egy elfogadtatott, vagy egy elfogadott token, ami Blockstock White Paper, ami egyébként az európai regiszterben fellelhető lesz, tehát ami az európai regiszterben megtalálható, beregisztrált, és onnantól kezdődik egy újralistázási folyamat, aminek a része egy marketing kampány. És a marketing kampánynak egy bizonyos állapotában el fog indulni a tokennek az újralistázása. Tehát én azt gondolom, ettől az egész folyamattól, ennek az egész folyamatnak a végén, vagy a célegyenesében vagyunk, hetekre vagyunk attól, hogy a következő nagy mérföldkövet elérjük. Csak hadd kérdezzek, hogy mindenki jól értse, tehát a meglévő funkciókon túl új funkciók érkeznek a Blockstockhoz. Jól értem, Attila? Igen, Viktor. Nem irányított kérdés. Igen. Imádom a naivitásodat. Imádom a naivitásodat, mert semmi tudásod nincs erről az egészről. Igen. Ott sincs. Igen, hát nincs ekkora szerencsém. Igen. Viccet félretéve, igen, tehát új funkciók érkeznek a Blockstockhoz, még attraktívabbá téve a terméket, és csak az pontosítás miatt ugye rendelkezik most is természetesen white paperrel, amit fejleszteni kell és upgrade-elni, ami felügyeleti jóváhagyás köteles. Tehát olyan funkciókkal ruházzuk továbbá még föl a BSO-t, hogy még jobb termék legyen. Ez a meglévő Blockstock tulajdonosoknak ez egy nagyon-nagyon érdekes, és én azt gondolom, nagyon boldogak lesznek vele, és még attraktívabbá tudjuk tenni az új listázás alatt elnézést az újonnan érkező olyan BSO tulajdonosoknak és vevőknek. Igen, ezt akartam mondani, hogy szerintem ez a kriptósoknak is jó lett, mert ugye a hagyományos kriptósoknak, hogy akik a tőzsdéről érkeznek vásárlók, ők sokkal inkább általában jártasak a Web3-on és az alkörüli dolgokban, tehát nekik ez egy egyszerű dolog lesz, és mondjuk, hogy nem annyira újdonság, de a meglévő Blockstock tulajdonosainknak ez azért szerintem egy nagyon új lesz, nagyon izgalmas, és azért edukációt is fog ez igényelni a részünkről. Igen, inkább én úgy mondanám, hogy ha a mikroengedélyezésünk kapcsán tudtuk a Radio Silence tartani közel másfél évig, akkor ezt nem szeretném elspoilerezni a következő
pár hétnek, mert ugye fontos az, hogy felügyeleti jóváhagyás köteles dolgok ezek, de látjuk azt, hogy olyan funkciókkal, tehát annyit remélem nem vágjuk ki ezt belőle, csak nézek, hogy még szervesebb részévé tud a Blockstock a Blockben ökoszisztémának válni, aminek gyakorlatilag folyamatosan látni fogják a használt a Blockstock tulajdonosok. Ezt így mondhatom, igen, hogy ez szerintem ez egy jó ma még kimondhatom, jó. Igen, tehát ez volt az alapvető célunk, tehát nem az, hogy csak egy gyuralistázás, ez ennek a vége az útnak, vagyunk több tőzsdével természetesen kapcsolatban, az E-bankkal is, ugye, ahol kimond a token, tehát ez egy attraktív termék, csak ezt a jogi részét kell tudjuk. Viszont nem szeretnénk ugye spoilerezni és kiengedni dolgokat belőle, mert ezzel meg tudják csavarni a bajszunkat eléggé, amíg ez nem egy jóvágyott dolog. Igen, de a Blockstock projekt az abszolút top 1-es prioritást élvez. Zászlós vagyunk a mikroengedély megszerzése óta természetesen az upgrade-en. Toljuk, és az a várakozás, hogy jó cucc lesz belőle. És minden új funkció egyszerre fog érkezni? Nem. Következő kérdés. Akkor most bele kéne mennünk a funkciókba, és el kéne kezdeni arról beszélni, hogy mit előbb és mit később, és szerintem ennek nem most van itt az ideje, ezért gondoltam, hogy... Gondoltam, hogy magába a funkciókban még nem szeretnénk beletenni, de szerintem azt azért fontos kiemelni, hogy a több funkció az, amikor igyekszem én is óvatosan bánni a szavakkal, amikor eljutunk arra a pontra, hogy ez kommunikálható lesz, és majd eljutunk az újralistázásig is, vagy valamilyen formában az ABSO tőzsdére visszavezetésig, szerintem nagyon fontos kiemelni, hogy ott ez a történet még nem fog véget érni, tehát hogy még ezen felül készülünk újdonságokkal. Inkább csak erre a részére próbáltam. Igen, ha úgy akarjuk megfogalmazni, hogy hány fajta roadmapünk létezik házon belül, akkor igen, a Blockstocknak is van egy roadmapja, aminek vannak különböző lépései és milestone-jai, mint ahogy a partnerségeink fejlesztésének is van egy roadmapja, mint ahogy a token kibocsátásainknak is van egy roadmapja, hogy milyen típusú ügyfelekkel dolgozunk együtt, és mikor mi fog következni, és hogy mikor lesznek új kibocsátások. És egyébként ezen felül a Web3-as jelenlétünknek is van egy roadmapje, és amúgy önmagában az egész technológiai és üzleti háttérfejlesztésünknek is van egy roadmapja, ami mindezt az egészet támogatja. A piacnyitásainknak is van egy roadmapja. Ja. Tehát ilyen tekintetben ez egy divers rendszer, és azon vagyunk, és igyekszünk ezeket a roadmapeket mind pontról pontra betartani, és ezek alapján menni abba az irányba, amiről most is beszélgettünk meg, ami én nagyon remélem, hogy elég tisztán kommunikált mindenki számára, hogy mi az a szerep, amit egyébként be szeretnénk tölteni, és milyen irányba halad a cég. Igen. Nagyon következő köszönöm. Kérdés. Igen, nagyon köszönöm, hogy részletesen kérdést, Ani. összefoglaltad, de viszont a roadmap-at, ha már így felhoztad, akkor ilyen kollaborációkat talán kevésbé említettél most az imént. Azokról, hogy esetleg én kollaborációk kapcsán azt, hogy miről kommunikálunk, és mi van a zsákban, az két külön dolog. Tehát itt visszakanyarodnék a roadmapre, prioritásokra, azt látjuk, hogy ha a dependenciákat, vagy az egymásra épülését nézzük ezeknek a roadmap és programelemeknek, akkor azt látjuk, hogy érdemes tartani egy sort benne. Tehát például a Blockstocknak a felépítése új feature-ökkel, új elemekkel, az fontosabb ennek a lezárása, és utána erre ráépíteni adott típusú kollaborációkat, mint amire nagyon nagy igényt látunk, és nagyon jó irány. Anélkül most elkezdjünk bedobálgatni olyan dolgokat, csak úgy kontextus nélkül addig, amíg ez a projekt nem indul el. Tehát mondok egy példát, hogyha azt szeretnénk elérni, hogy a Blockstocknak a kereskedésének az újraindítása az egy nagyon jól elsült nagy projekt legyen, akkor érdemes úgy összehangolni és kiengedni az új információkat, amik ezt alátámasztják, nem pedig csak így kontextus nélkül kijönni egy olyan kollaborációval, ami amúgy egy nagyon mély kollaboráció, nagyon jó együttműködés, nagyon sok mindent ad a cég életéhez és a közösség életéhez, viszont érdemes összekötni ezt az időzítésben olyan típusú roadmap elemekkel, mint amiről az Attila is beszélt. De vannak előttünk újonnan érkezők is, nagyon sok megkeresésünk van arra vonatkozóan, hogy szeretnének velünk együtt dolgozni. Tehát általánosságban ez elmondható, hogyha valaki megkeres minket, akkor van, aki mi is megkeresünk proaktívan, tehát ez nem csak ülünk és várunk, ez egy interaktívabb dolog. Hirdetünk is erre, sokat nagyon érdekes projektek jönnek. Valamilyen formában
a Blogbennel szerintem bármilyen típusú érdeklődő van, aki jó hiszemű, ezt aláhúznám, tehát ez egy nagyon fontos része, a Blogbennel fog tudni együtt dolgozni. Legyen ez egy stratégiai együttműködés, egy kollaboráció keretében, lehető platformügyfél, tudunk együtt csinálni olyan feature-öket, vagy olyan szolgáltatásokat, amihez kellünk egymásnak. Erről is napokban is nem tudom, mikor kerül ki ez a felvétel, hogy tudom, hogy egy pár nap, de hogy lehet, hogy addig már látni fognak mást is, meghagyom akkor ennek így a varázsát, jó? Nem spoilerezem most még így el. Hogy valamilyen formában, hogyha valaki érdeklődik a blogban iránt, megtalálja a helyét benne, és mi is nagyon nyitottak vagyunk az ilyen dolgokra. Legyen ő platformügyfél, együttműködés, vagy stratégiai együttműködés, és ennek a keretem. És ebből nagyon sok van a piacon, azt látom. Jó, együttműködésekre még akkor annyit, hogy tehát szummázva nem szeretnénk, tehát annak ellenére nem kommunikálunk még valamiről, az nem azt jelenti, hogy nincsenek ezek közel vagy elindulva, de úgy tudnánk beszélni, a dobozosított termékek esetéről is kérdeztetek a roadmapről, ugye a dobozosított termékek. Ez a kettő azért szorosan összefügg. Tehát vannak olyan dobozosított termékek, amiket szeretnénk erősíteni, van, amiket szándékosan nem nevesítenék ügyfelet, de mondjuk van egy olyan szektor, ahol látunk számos érdeklődést arra vonatkozóan, hogy szeretnének velünk együtt dolgozni, mondjuk döntő részben token kibocsátási minőségben, ahol elkezdtük dobozosítani a terméket, és ennek a jogi struktúrálása folyik. És itt nagyon vigyázunk arra, hogy ne engedjünk ki úgy egy terméket, hogy a felkészültsége egy platformügyfélnek még esetleg alacsony, holott maga az a dobozosított termék az egy nagyon jó és nagyon érdekes dolog lehet. Mert ugye erről szerintem majd valamikor beszélünk még itt a mai premierben is, vagy adásban is, de lehet megragadom most a lehetőséget, hogy egy platformügyfélnek a felkészültsége, talán az erre már reflektált korábban, ez talán a legfontosabb. Tehát ez a nagyon szép angol szóval ez a readiness. Tehát, hogy szerethetné a te cégként tokent, jó is a háttere, jó is a projekt, stabil alapokon nyugszik, de ez a szimmetrikusan szeressük ezt a dolgot csinálni. Ne az legyen, hogy csináltassál a blog benne valamit, mert nyilván az egy más a felállás lenne, amit nem biztos, hogy annyira preferálunk, hanem ezt mindannyian akarjuk. És itt a kommunikációs elvárások mindenkinek az irányába, stb. Ez is egy nagy tanulság nekem az elmúlt fél évből. Közben eszembe jutott a gondolat, amit az előbb elvesztettem, az volt, hogy ez a roadmapünk sokszor szerintem azért nem is annyira bő, vagy annyira látványos, mert vannak benne olyan elemek, amik tőlünk függnek, vannak benne olyan elemek, amik akár a felügyelettől is függnek, és vannak olyanok, akik mondjuk a platformügyfelektől függnek. És nehéz kontroll alatt tartani, nehéz időzítésben jól megálmodni, illetve van, amiről azt gondoljuk, hogy ezt korábban tudjuk teljesíteni, van, amiről végül kiderül, hogy ezzel több nehézségünk adódik, és akkor időközben beelőzi ezt a dolgot más, amit akkor addig meg tudunk valósítani, akkor addig a platformügyfél már hamarabb készen áll, mint akivel korábban elkezdődtek a tárgyalások, szóval szerintem azért is ez a rugalmasság és a readiness az itt nagyon egy kulcskérdés. Abszolút. A skálhatóság miatt is nagyon fontos. Tehát itt az a célunk, hogy nagyon sok önálló projekt legyen, és mindamellett tisztában vagyunk azzal, hogy a piac egy igazából EU-s szinten egy most kialakuló piac, ezért rengeteg edukációt és rengeteg innovatív szemléletet kell, hogy magába integráljon egy-egy projekt és egy projektnek a vezetése, de mindemellett nagyon-nagyon fontos az, hogy értse, megértse, és igazán szívből akarja, és kezelje a projektet az a platformügyfél, aki az a token, akinek mi kibocsátottuk azt a tokent. És természetesen is elmondjuk, hogy nagyon szívesen várjuk azokat az érdeklődéseket, sok megkeresésünk van, de azoknál a cégeknél, akik szeretnének maguknak saját kriptót, vagy valamit tokenizálni, számosoknál fogva, nekik a blogben az EU területén egy tökéletes megoldás, és ebben nagyon szívesen részt veszünk azokban a projektekben, ahol ő is komolyan gondolja és szeretné ezt az utat bejárni. És azt is látjuk, hogy Attila említette, hogy külön élete van minden projektnek. Tehát ezt szerintem már a mostani ügyfelek is látják, az elmúlt egy hónapban szerintem így előtérbe került jobban, hogy külön kommunikációs életet is kérünk, és el is várunk a platformügyfelektől. Tehát nem a BB kommunikál. Mi is természetesen valamennyi kommunikációt a platformügyfelek részére segítjük az életüket, de önálló élete van minden projektnek. Igen. Látok még esetleg más
kezelendő kockázatot, így akár platformügyfelek, akár globális kriptopiac, akár céges szinten, amit így érdemes lenne megemlíteni? Szerintem van, ez elmúlt sok évben dolgunk, mint kockázat, de azt gondolom, ezt ma már megtanultuk jobban úgy kezelni, hogy de még mindig látjuk ennek az napi dolgait, hogy fókuszba tudjon maradni a cég. Tehát a kibocsátás az egy nagyon nagy iparág, tehát az issuing, amit csinál a blogban, viszont nem szeretnénk elhajolgatni azok a piaci igényektől, amikről az előző percekben próbáltuk ezt egy kicsit taglalni, hogy olyan kollaborációs vagy együttműködési igények, akár funkció mentén, akár feature mentén, akár kizárólagosan is, valakivel, akik nagyon nagy erős olyan piaci szereplők, amik nem biztos, hogy az issuing részéhez direktbe, de indirektben mindenképpen kapcsolódnak. Tehát látjuk azt, hogy erről beszéltünk korábban, ez talán még egy újabb információ, hogy érkezni fognak a blogban olyan új feature-ök, amik a mostani feature-ökön túl mutatnak, és szerves részét fogja képezni magának a blogbennek. Ebben nem szeretnénk most belemenni, mert itt is van felügyeleti, meg kollaborációs részei még, de érkeznek a blogbenbe olyan funkciók, amikkel, és ez nem egy annyira hosszú idő, ami alapvetően láthatóvá teszi azt, hogy a blogben, a Web2, Web3 világban is, tehát a klasszikus pénzügyi és a modern pénzügyi világnak az összekötésében, és az alapvető használhatóságban, és az addicionális, az extra új szolgáltatások terén egyértelművé teszi azt, hogy merre tart a blogban. És ebben van az a kockázat, hogy nagyon azért ne térjünk el, viszont tegyük még érdekesebbé, még több tevékenységgel, és még több olyan dologgal, ami a meglévő, és igazából a potenciálisan az új ügyfeleknek is kedvező. Egyéb kockázat, urak? Hogy... Hát az IT-val nincsen, ugye természetesen ott minden... Ugye, Andris? Abszolút. Vannak a piacnak alapvető kockázatai. Igazából a kiszolgáló háttérintézményi irányból egyébként inkább stabilizálódást érzek az ottani partnerekkel való együttműködés tekintetében. Talán ezek a legnagyobbak, amiket te felsoroltál. Én ezen most nem mennék tovább túl. Akkor szerintem zárjuk is le a beszélgetést még egy olyan témával, hogy mik jelenleg a prioritások céges szinten. Nagy része ezeknek már azért elhangzott, de szerintem fontos lenne kiemelni, elismételni, mik állnak a cég előtt a következő hónapokban, mit szeretnétek esetleg, hogy akár idén hova pozícionálnátok a blogbent, vannak esetleg olyan célok, amit ha úgy éreztek, hogy ők esetleg megugrunk, elérünk, akkor ti már boldogok lennétek. A következő időszakban fognak jönni blogstokkal kapcsolatos új mérföldkövek, aminek az a célja és iránya, hogy egy sokkal attraktívabb, sokkal funkciógazdagabb, egy mélyen integrált kriptó legyen a blogstockból, és az újralistázással egy magas piaci árat tudjunk elérni, egy széles piaci elérésünk legyen. Ez egy kifejezett prioritása a következő heteinknek. A partnershipek terén nem szeretnék a részletben menni, de nagyon attraktív új irányokat is támogató partnershipeket szeretnénk felépíteni, mind incumbens szereplőkkel, mind EU-n kívüli szereplőkkel. Új token kibocsátási projektek fognak érkezni, amik szintén a következő hetekben fogunk tudni róla kommunikálni. Szeretnénk a kommunikációnkat új szintre emelni. Ma is azért vagyunk itt, hogy transzparensebben, jobban, mélyebben betekintést tudjunk nyújtani arról, hogy mi történik körülöttünk, és érkezni fognak új funkciók is, amikkel egyértelműen azt látjuk, hogy számos piaci igény és megkeresés kapcsán kell, hogy bővüljünk. Mert olyan helyzetben vagyunk, hogy olyan dolgokat tudunk csinálni, amiket ma már nagyon sok piaci szereplő nem tud megtenni, vagy van rá még 14 napja. Vagy van rá még 14 napja, és ezeket a piaci lehetőségeket egyszerűen ki kell használnunk, mert nem tehetjük meg, hogy nem egyértelmű üzleti érdekünk az, hogy menjünk előre ezeken az utakon.
Még egy gondolatot, hogyha szabad ehhez, teljesen osztom természetesen ezt az irányt. Talán amit ebből hazavinnék, Blockstock szervesebb, még szervesebben integrált része a Blockbennek a jövőben, ennek a jóvágyatása folyik most, és felerősítjük a Blockbent úgy olyan B2B együttműködésekkel, amik a normál kibocsátási tevékenységenkön túl olyan pozícióba teszi be a Blockbent, mindenféle piaci szereplőkkel, EU-n belüliekkel, hogy gyakorlatilag megkerülhetetlenek leszünk. És ezzel a funkció bőséggel, amik vannak körülöttünk, ez egy nagyon nagy, ez idejére teljesen reális célok. És ez a fő, és ebből természetesen visszafejve jönnek azok a kisebb mérföldkövek, amiket ugye többször is kommunikáltunk. És az, hogy ez kronológiában éppen hogy alakul, ez nem biztos, hogy ennek így, ez a relevanciája, inkább az út a relevánsabban is merre fele tartunk. Igen. Informatikai oldalról? Gondolkodtam már az első pillanattól kezdve, hogy mit tudok mondani, mert gyakorlatilag a 95%-ban semmit nem mondhatok konkrétumot, mert ugye itt akkor lelepleznék mindent. A lényeg, hogy egyébként a Blockstock mellett rendkívül sok, tényleg több funkciót és feature-t és együttműködéshez kapcsolódó feature-t építünk. Valamelyiknek már egyébként a tervezési fázisán túl vagyunk, és implementációban vagyunk, tehát nem csak a Blockstock kapcsán, hanem egyébként más kapcsán is. Valahol még a tervezéssel foglalkozunk, és a tervezőasztalnál ülünk. Valahol még Attiláékkal, hogy is mondjam, az asztalnál harcolunk. Én dobálózni mondtam, hogy... Nyilván nem, mert mindenben konszenzus van, és nincsen kockázat fel, erről az előbb beszéltünk. Ebben a cégben soha semmilyen feszültség nincsen. Nincsen, így van. A lényeg az, hogy a végeredmény egyébként mindig nagyon pozitív, és egy olyan jól működő, üzletileg és informatikailag is működő megoldásokat tudunk hozni, amivel egyébként egy egyszerű ügyfélélmény mellett tudunk új feature-öket bevezetni, tehát ez egy nagyon fontos mindig. Ezt próbáljuk szem előtt tartani. Ami még így hirtelen eszembe jutott, ez az Open Blockchain-es Explorer-szerűség a platformunkhoz, mert ez már többször feljött kérdésként. Ez egyébként elkészült, és majd erről lehet, hogy érdemes lenne majd később egy másik podcastben megmutassuk. Akár júliusban. Ja. Igen. Okay. Igen. Jó. Nagyon szépen köszönöm nektek ezt a beszélgetést, és akkor ugye, ahogy az elején is elhangzott, havi szinten jelentkezni fogunk hasonló tartalmakkal, illetve szerintem ezt úgy kell elképzelni, hogy ilyenkor havonta összegyűlünk, és inkább ez egy beszélgetés, egy irány, tervek, fejlesztések, de hogy szerintem itt azért ilyen, hogy esetleg nagy kollaborációk, vagy nagy mérföldkövek bejelentése, hogy el fog hangzani, de hogy ezekben a beszélgetésekben teljesen külön választanám ezeket a kis havi riportokat, és azt, hogy egy új platformügyfélről beszélünk, egy új termékről beszélünk, hogy strukturálisan bemutatunk valamit, ezeknek mindig meg lesz a maga helye, ideje, felvétele, akár ugyanúgy veletek, akár külön-külön. Úgyhogy nagyon örülök, hogy ezeket az irányokat megbeszéltük. Jövő hónapban ugyanitt találkozunk. Köszönjük. Köszönjük szépen. Sziasztok.